Sziasztok! Ebben a részben továbbra is a CD lemezről lesz szó, pontosabban annak egy variációjáról, ami még mindig csak hangot tartalmaz. A CD-DA formátum maga sosem volt felülvizsgálva, sosem javították a szabványt, legalábbis ami a hangminőségét illeti. A HDCD, High Definition Compatible Digital, nem teljesen különálló formátum, inkább egy nem igazán hivatalos upgrade. A nevében is tükrözi a Compatible Digital rész. Ugyanis ezen lemezek lejátszhatóak a normál CD lejátszókban, mint bármely másik lemez. A HDCD-t 1986 és 91 közt a Pacific Microsonics fejlesztette ki, és 95-ben került piacra. 96 és 99 közt a Pacific próbálkozott a gyártókat megnyerni a rendszerükhöz. A Sanyo 1998-ban készített egy chipet, ami relatív olcsón adható volt a lejátszókhoz, és képes volt a HDCD dekódolására. Később a Motorola és a C-Cube is csatlakozott, majd a Panasonic, Toshiba, Yamaha, Arcam, Denon, Oppo, NAD is gyártott HDCD képes lejátszókat. Szóval akkor mi a különbség? A CD lemez 16 bites és 95 decibel dinamika tartományú. A HDCD kiterjesztés 20 bitessé és 114 decibel dinamika tartományúvá növeli a zenét, miközben továbbra is lejátszható marad a normál CD lejátszókban 16 biten. A trükkje az, hogy az extra 4 bitnyi adatot szűrőkkel, zajokkal és hanghullámok amplitúdóinak módosításával kódolják a 16 bites hangba. A nem HDCD képes lejátszók, erősítők nem fogják dekódolni az extra adatot, ezért azok torz csúcsokkal fogják lejátszani, de ez nem lesz hallható igazándiból, mert a magas tartományokban van elrejtve. Valamivel több mint 5000 lemezt adtak ki HDCD albumból. Néhány előadó kifejezetten kedvelte a nagyobb dinamika tartományt, mint például Neil Young, a Beach Boys, a Grateful Dead, stb. 2000-ben a Microsoft felvásárolta a Pacific Microsonics-ot, szöröstől bőröstől, így a HDCD jogok is hozzákerültek. A Windows Media Player 9-től támogatja a HDCD lejátszást, amennyiben a hangkártya 24 bites. Viszont előfordulhat, hogy az első számnál még nem ismeri fel a jelet, mert a kontroll hang a szám elején van, ami a HDCD dekódert aktiválja. A dolog azonban mégsem lett átütő siker, és 2005-től csökkent a kiadványok száma, valamint a Microsoft megszüntette a hdcd.com honlapot is. 2016-tól elérhető nyílt forráskódú dekóder. Köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, lájkoljatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!